driftgp.hu el fog indulni rövid időn belül egy oldal. Mit akar ez? Mit szeretnétek az idei évben elérni? Hogyan jött létre ez a tömörülés? Mik a terveitek? A DriftGP több egyesület és gazdasági társaságot akar, akik együttműködnek a drift öregbítésének az érdekében. Ezek olyan egyesületek, akik már 2006-2007 óta foglalkoznak ezzel a sporttal és megfelelő szakmai háttérrel rendelkeznek. Az idei év az az, hogy még jobban megismertetni a versenyzőkkel magát ezt az együttműködést, magát a DriftGP-t. A nézők irányába pedig szeretnénk azt, hogy minél több ember ismerje meg a driftet, mint sportot. Driften kívül még a gyorsulás, illetve a most új szakmáként felmerült gimkhana is még a részét képezi a programsorozatnak. Leginkább az utóbbiról mit tudnál elmondani, mi ez egyáltalán Magyarországon? Maga a gimkhana az a gyorsulásnak, a minirallinak, a slalomnak és a driftnek a kereszteződése, amit már a 70-es évek óta művelnek külhomban. Magyarországon a bemutatkozó az a Car Styling Touring Show van a jövő héten 26-27-én. Maga a sportban, ahogy megnéztem az indulókat, 60%-ban driftes pilóták indulnak, a többiek pedig ilyen egyéb gyorsaság és szakágokból jöttek. Ott az első verseny alkalmával egy amerikai pályát fogunk imitálni vagy lemásolni. Szeretnénk azt, hogy maga a látvány legyen kiemelve, és ne az óriás sebesség a versenyeken. Minél technikásabb, minél látványosabb pályákat szeretnénk kirakni, és ezért ez az amerikai pálya teljesen alkalmas erre. Ennek a képeit kb. 2 napon belül a weboldalon meg lehet majd látni, hogy is fog kinézni az első profi verseny, ami április 16-17-én lesz Tökölön. 9-én, 10-én Kunmoderason leszünk, annak a pályának a nyomvonala még nem publikus. Mi lett az oka, hogy gyakorlatilag a Forma 1 után a legnézőbarátabb dolog lett Magyarországon röpke 4 év alatt egyáltalán drift, mint kategória? Mit tettetek ti ezért, és mi az, amit adott esetben pont eltanulhatna az Autósport-szövetség? Ugye mivel, hogy ez egy befektetési fázisba lévő dolog, mint a versenyzők, mint a szervezők részéről, mi a teljes nyerességet visszaforgattuk az elmúlt 4 évben, ami azt eredményezte, hogy egyre és egyre több pénzt tudtunk költeni médiára és reklámokra, egyre komolyabb grafikusokkal tudtunk dolgoztatni, egyre komolyabb videóstábokat tudtunk alkalmazni ahhoz, hogy ezt a sportot feljebb és előbbre helyezzük a többinél. Tehát próbáljuk úgy csinálni, hogy minél költséghatékonyabbak legyünk, egymástól nem kérünk bérleti díjat, akár eszközökről van szó, akár emberekről van szó, akár munkáról van szó. Tehát mindazt, amit eddig pénzért kellett megvásárolnunk egymástól, vagy adott esetben egy külső cégtől, azt most egymás rendelkezésre bocsátjuk. Így tudunk megállni még jobban, és még jobb rendezvényeket összerakni. A bérletet az elsősorban az idei év első felében nem tervezzük, hogy bevezetjük, hiszen saját bérlettel nem rendelkezünk, viszont a Ticketpro-nál lehet a jegyeket elővételben megvásárolni, ami már egy jelentős kedvezménnyel bír.